Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják. Milyen szezon zárt 2018 nyarán a Tisztató? De évek óta elmondhatjuk, hogy az ország vendégészakái és a turizmusa fejlődött, és ezt meghaladó mértékben a Tisztató is fejlődött. Én azt gondolom, hogy ha komolyabb fejlesztések nem lesznek, akkor már szinte elértük a határt. Szétfeszítik a turisták, az érdeklődők a Tisztatavat, még többet tudnánk fogadni, de fejlesztések szükségesek, és erről is tárgyaltunk a mai napon. Én azt gondolom, hogy egy kicsit nehezen indult a nyár, egy kicsit hideg volt, de a nyár második fele mindent bepótolt. Én azt gondolom, hogy rekord év lett mind a szállásadók, mind a vendéglátók, mind a strandok szempontjából, és mind a kerékpárosok szempontjából is ez a szezon. Fejlesztésekről beszéltük, ugye kiemelt turisztikai régió a Tisztató és környéke, ez a jövőben megnyilvánulhat-e már fejlesztésekben akár? Így van, a tervek elő vannak készítve, a strandfejlesztések, a kikötőfejlesztések, a vízitúra útvonalak, jövőre elkészülhet a Tiszafüred-Poroszló közötti kerékpárút szakasz. Én azt gondolom, hogy megint egy szintet, megint egy lépcsőfokot tudunk lépni, és én azt gondolom, hogy ez az ütem folytatódni fog ezután is. A fejlesztések, hogyha hozni fogják, és mindenképpen hozni fogják azt az elvárt eredményt, akkor én azt gondolom, hogy jövőre, amikor ilyenkor találkozunk, akkor azt tudjuk mondani, hogy még jobb évet zárt a Tisztató turizmusa, mint a tavalyi. Ugye a legnagyobb többségben a kerékpáros turizmus jellemző erre a vidékre. Ebből profitálhat-e akár a megye is, hogy ennyien érkeznek ide? Igazából nem mondhatjuk el, mert rengeteg kerékpáros jön ide a Tisztatóra, rengeteg horgász, rengeteg vízisport szerelmes. Tehát az a helyzet, hogy nagyon sok és sokrétű a Tisztató, ez a szerencséje, nagy a terület, és minden évben akár a horgászok száma is rekordot dönt, a kerékpárosok, és az vízisportot kedvelők száma, és most már a strandolók száma is rekordot dönt. Ha egy picit jóslatokba bonyolultatunk, 19-re mit várnak a térségtől? Hát azt, amit évek óta ez a folyamat zajlik, hogy 19-ben jobb lesz a 19-es év, mint a 18-as, mert ugye a 18-as év is jobb volt, mint a 17-es, és a 17-es, mint a 16-os, tehát minden évben azt gondolom, hogy most rekordot fogunk dönteni, meg fogjuk haladni azt a vendégészaka számot, azt a turista számot, és a bevétel számot is, ami az előző évben volt. Milyen volt a turisztikai szezon nyáron a Vátszalókon? Kedvező tapasztalataink vannak, bár az időjárás úgy, mint országos szinten nem nagyon segített te a júliusi turizmusunkat, de a statisztikák azt mutatják, tehát a júliusi elmaradt az előző évekhez képest a teljesítés tekintetében, viszont az augusztus meg nagyban meghaladta a 2015-ös, 16-os és 17-es éveket. Összességében a jelenlegi adataink szerint, időarányos adataink tekintetében 2018-ban meghaladtuk a 2016-os év látogatottságát, még nem értük el a 17-es évit. Tehát a tavalyi időjárás sokkal kedvezőbb volt ilyen szempontból. Úgy látja, minek köszönhető az, hogy egyre többen látogatnak el a Vátszalókra, egyre több a turista? Nyilván vannak olyan szolgáltatások, amelyek az utóbbi időben azért már fejlődésnek indultak. A kerékpáros turizmus nagyon nagy népszerűségre tett szert magában az egész régióban. Egyre jobban kedvelik az ilyen jellegű, tehát a naturisztikus élményeket azért a turisták, viszont mindenképpen szükséges a szolgáltatások minőségének a javítása. Erre nagy hangsúlyt kívánunk fektetni. Mi is benne vagyunk strandfejlesztéses projektben, melegített vízű fürdőnket kívánjuk újraindítani, illetve a topos forrásokból pedig a strandfejlesztést, nagy strandfejlesztést kívánjuk megvalósítani. Teljes mértékben a 900 méteres partszakasz nem fog megújulni, de nagyon sok szolgáltatás fog újabb arculatot kapni. Ugye a Vátszalókon van a térség legnagyobb szabadvízű csúszdája, ez egy újabb pályával fog bővülni, ezt szeretnénk megújítani, teljesen új palástot fog kapni, új plázsokat kívánunk kialakítani, új homokfocipálya, strandröplabda pályák kerülnek kialakításra, illetve új büfék, sokkal magasabb színvonalú, kényelmesebb, tágasabb teraszokkal, korhoz illő bútorzattal ellátott büféket kívánunk majd bérbe adni, értékesíteni.
ezek a beruházások mikor készülhetnek el, mikortól vehetik igénybe a turisták? A programterv szerint jövő év júniusában, tehát a szezonra, én úgy gondolom, hogy mindenképpen be fogjuk ezt fejezni. Sok eszköz van, új eszköz van a pályázatban egyébként, amelyek esetleg, hogyha némi akadályok gördülnek a pályázat befejezése elé, de akkor is már a hozzánk látogató vendégek azt igénybe tudják venni, illetve az új vizes blokkjaink azok nyilván már meglesznek, és így komfortosabban érezhetik magukat a vátszalók is strandon. Milyen kerékpáros forgalommal zárt 2018-ban a Tisztató nyáron? Hát örvendetesen jelentősen növekedett a általunk regisztrált kerékpárosok száma. Ez mondjuk nem a teljes kerékpáros turizmus, mert mi azt regisztráljuk, akik átmennek a vízlépcső hídján, és az eddig 45 ezer fő fölött járunk. A legnagyobb év eddig a tavalyi volt, akkor haladtuk meg először a 30 ezeret, de két évvel ezelőtt még 20 ezer alatt volt ez a szám. Úgy gondolom ez már igen jelentős növekedés, és hát évvégéig még van hátra 3 hónap, tehát ez azért még emelkedni fog. Minek köszönhető az, hogy ennyi kerékpáros turista érkezik ide a térségbe? Hát ezt igazándiból nem tudom, hogy minek köszönhető. Én úgy gondolom, hogy annak biztos volt hatása, hogy két évvel ezelőtt egy kompromisszumos megoldást találtunk a kerékpáros sorompók zárására. Egy ideig eltartott, mire ezt mindenki meg tudta emészteni, el tudta fogadni, de én úgy gondolom, hogy a rend az kialakult, tehát most már mind a horgászok, mind a kerékpárosok megtalálják a saját számításukat, és hát a kerékpáros berkekben azért ez olyan szájhagyomány útján terjednek a dolgok, tehát hogy valahol jó feltételek vannak, azt egyre többen és többen szokták megtudni, hát a számok az nagyjából ezt mutatják, hogy ez történik. És ugye hamarosan egyedülálló módon körül kerékpározható is lesz a Tisztató. Igen, mondjuk ez a fejlesztés nem a mi fejlesztésünk. Érinti egy darabon itt a mi kezelésünkben lévő töltésszakaszt is, de az, hogy ez megtörténik, az úgy gondolom, hogy igen nagy lépés lesz a tározónak. Többen érkezhetnek majd ide? Ennek köszönhetően? Hát biztos. Tehát igazándiból mi a feltételrendszer biztosításával van feladatunk, de maga a kerékpáros turizmus annak, hogy mondjam, elszenvedői, támogatói és együttműködés résztvevői vagyunk. Mennyire népszerű és elfogadott ma az iskola menza program a gyerekeknél? Intézményünkben egyre több gyermek, illetve szülő veszi igénybe a gyermeke számára a menzai étkezést, nem csak az ebédet, hanem a napi háromszori étkezést is. Az elfogadottsága az igen változó, de én úgy látom, hogy ez pozitív tendencia felé hajlik. Ugye az átlagos megfogalmazás az a gyerekek részéről, hogy a menza étel az nem finom. Igyekszünk a oktatás-nevelés során, illetve a délutáni egyéb foglalkozások alkalmával egy kicsit közelebb hozni a gyerekeket ehhez a témához, és olyan foglalkozásokat tartunk, ahol megismerkednek a gyerekek a zöldségekkel, gyümölcsökkel, az ételek alapanyagaival, megpróbálják azokat el is készíteni, és rájönnek, hogy ebből finom ételek is készülhetnek, és úgy gondolom, hogy azok a gyerekek, akik részt vesznek ebben a programban, azok eleve másképp viszonyulnak a menza ételekhez, illetve ha elmondják társaiknak, akkor ők is szívesebben fogyasztják ezeket az ételeket. Összefoglalva úgy gondolom, ahhoz, hogy a menzai ételek minden körben elfogadásra kerüljenek, és szívesen fogyasszák azt a gyerekek, a családok és az iskola közös együttműködésére van szükség. A magyar kormány különböző programokkal segíti, amint a menza programot, ez miben nyilvánul meg? Abban, hogy ugye két étkeztetőnél zajlik intézményünkben a menzás étkeztetés, és ők a programnak megfelelő ételeket igyekeznek előállítani változatos egészséges alapanyagokból, és változatos különben, tehát megjelenési formában, ezzel is elősegítve, hogy a gyerekek szívesebben fogyasszák ezeket az ételeket.
megjelent az iskolatáj program is, erről milyen tapasztalatok vannak? Igen, ez már több éves ez a program, az iskolatáj, illetve ugye ez kapcsolódik az iskola gyümölcs program is. Nagyon szeretik a gyermekek, hiszen itt nem csak tej, hanem tejtermékek kerülnek kiszállításra, és a gyümölcs programban is nem csak gyümölcsök, hanem zöldségek is kerülnek kiszállításra, és ezt igénybe veszi minden diákunk. Mi jellemző a mai közétkeztetése, milyen ételeket főznek, és hogy kell ezeket az ételeket elkészíteni? Hát, hogy milyen ételeket készítünk, hát először is külön kell választani a gyerekeknél való közétkeztetést, akkor külön a felnőtteknél, mert a gyerekeknél kevesebb sóval kell elkészíteni az ételeket. A felnőtteké lehet fűszerezettebb, egy picivel több sóval, de amúgy is a sót minden évben folyamatosan egy picit csökkenteni kell. Most úgy néz ki, hogy valószínűleg a cukrot is egy picit csökkenteni kell a felnőtteknél is, meg a diákoknál is. Milyen irányba mozdult el a közétkeztetés? Hát én szerintem elég jó irányba mozdult el, mert például a közétkeztetésnél most már be lehet tenni a vathúsokat, akkor lehet ezeket a burbur, köles, egyéb dolgokatból készíteni köreteket és kész ételeket, és azért ez egy régi magyar hagyománytól nagyon eltér, de viszont a jelenlegi étkeztetésbe ezeket elfogadják. Ezek az elfeledett köretek mellett miből kerül még több az asztalra? Hát még mindig a tészta, meg a rizs, az kedvelik jobban, meg a természetesen a burgonyát, az főve, sütve, bárhogy fogyasszák, vagy kedvelik. Hát én azt mondom, hogy a tészta azért az a nyerő, főleg a gyerekiknél a közétkeztetésbe. Hát, de abból meg kevesebbet kell adni, de hát, ha egyszer a gyerek éhes, akkor szeret belőle többet szedni. Mi a helyzet a zöldségekkel, gyümölcsökkel? Hát a zöldségek azokat feltétlen kell foglalkozni, megszokattatni a gyerekekkel, többször kóstoltatni, hogy ismerje meg, szokja meg. Most például itt van egy ilyen kisebb csoport az egyik iskolának a diákjai, és akkor azok már 6. éve járnak ide hozzánk, és ilyen kis főzőke, kis klubot alakítottunk ki, és ezek a diákok először rögtön azt mondta, amikor meglátta a zöldséget, hogy az neki nem kell. De viszont mikor már együtt megfőztük azt az ételt, és lett belőle a kelkáposztából 3-4 fél étel, akkor azt mondta, hogy hát ez milyen isteni, mert nem ismerik. Vagyis azért mondtam, hogy egy picikét a szülő segíthetne a gyerekkel, hogy főzünk együtt valamit, vagy kóstolja meg, hogy jobban megismerje azokat a zöldségeket. És én ezt úgy hívom inkább a kis diákoknál, hogy alapanyagismertetés, mert lényegében egész odáig kell visszamennünk, hogy magát az alapanyagokat megismerjék, és abból készítünk ételeket. Befogadóak a gyerekek? Elfogadták ezeket a változásokat? Igen, elfogadták. Elég több idő kell nekik, sokkal több idő kell neki, hogy ő rájöjjön arra, hogy tényleg nagyon finom a sült zöldségek, a párolt zöldségek, akkor mindenféle olyan zöldségek, amiket bepaníroztunk, kirántották, és akkor ő megkóstolta, szóval így rögtön nagyobb rálátása lett, és a gyakorlatban, mint egy elmélet, meg a gyakorlat során rájött arra, hogy ezek tényleg finomak és laktatósak. Egészségesebben esznek, étkeznek most a mostani gyerekek, mint mondjuk 10-15 évvel ezelőtt? Hát szerintem igen, jobban is foglalkozunk ezekkel a dolgokkal, amúgy is maga a szabály az előírja, hogy,
hogy mennyi kalóriát, mennyi miből, hogy adjunk, hogy készüljenek az ételek, mennyi szénhidrát, mennyi zsír, mennyi olaj, mennyi só, és akkor lényegében így egészségesebb ételmód jön ki, kevesebb a magas vérnyomásos diák. Hát gondolom, ezt majd egy külön statisztika fogja elmondani, vagy bemutatni. Mink azt látjuk itten, hogy egészségesebbel próbáljuk mink, de hát ezt majd a gyerekek fogják elmondani. Cukrosodítók helyett mit keresnek a diákok? A népegészségügyi törvény szigorításai miatt az iskolai büfékben se a túlzott cukor, se a túlzott sótartalmú ételeket, üdítőitalokat nem forgalmazhatunk. Az üdítő forgalmazók természetesen egyből reagáltak erre, és az éró a mentes, a cukormentes üdítőkkel próbálják ellensúlyozni ezt a törvénynek a hatályba lépését. És mi jellemző, hogy inkább ásványvizet választanak, vagy akkor viszik ezeket? Az ásványvizek azok hála Istennek, azok elég keresettek. Ezekkel a cukormentes üdítőkkel is próbálkoznak, de hát látjuk, hogy a multiknál megvásárolt 2 literes üdítőkkel, 1,5 literesekkel jönnek be a gyerekek, szóval ez nem biztos, hogy beletalált ez a törvényalkotás ebbe a dologba, így tőlünk vettek el bizonyos forgalmi eseményeket, amik átrakódnak máshova. És mondjuk esetleg százszerzékos gyümölcslevet visznek helyette? Hát az igazság, próbáltuk a 100%-os gyümölcs tartalmú italokat is, de hát hogyha az ember az apró betűs részeket elolvassa, akkor látja rajta, hogy ezek sem 100%-osok, hanem elég nagy cukortartalommal rendelkeznek, de általában ez nem olyan népszerű a fiatalok körében. Az energiai italokat azokat gondolom, hogy mi mindig keresnék, ha lehetne. Természetesen látjuk, hogy a 1,5 literes energiaitalokkal közlekednek a gyerekek, de természetesen mi mind a fenntartóval, mind a törvény betartásával, oktatási intézményen belül nem lehet energiaitalt forgalmaznunk, így természetesen ez nincs a termékkínálatunkban. Mi a legnépszerűbb? Hát az ásványvizek azok természetesen az időjárási körülmények között inkább az ásványvíz, ahogy most pillanatnyilag ebbe az új tanévbe alakul, úgy látom, hogy az ásványvíz az, ami jobban fogy. Hát persze, kóstolgatják ezeket a cukormentes üdítőket is, de hát mondom, sajnos mi csak ezt forgalmazhatjuk. Úgy látom, ásványvizet hoztál otthonról. Kólát nem szeretem? Nem szeretem, én inkább a vízhívő vagyok. És jobban szeretem a vizet, meg egészségesebb. Nincs benne cukor se, szóval inkább a víz. Inkább egészségesebben élek, szóval próbálok minimálisan minden káros dolgot, és inkább egészségesebb életmódot választottam. Eddig se szerettem a kólát, és se a cukrozott üdítőket. Szóval én végig ásványvizes voltam. Energiaital van nálad, ezt otthonra használod? Igen, mert a büfében nem lehet kapni, mert ugye ez most ilyen, hát nagyon forradalmasított, ilyen egészséges lett a büfé, és ilyeneket már itt nem lehet kapni. Miért van erre szükséged? Hát nehéz így túlélni az iskolai időszakot így, ilyen segítség nélkül, kávé vagy energiaital nélkül szerintem. És egyébként mást akkor mit szoktál? Hát itt büfébe szoktam venni esetlegesen, nagyon ritkán ilyen pizzás, twistert, meg ilyen, hát nem a legegészségesebb dolgokat, de erre nagyon ritkán van sor, inkább ilyen gyümölcslevek, meg ilyenek szoktam. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták, riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcaktv.hu weblapon. Viszontlátásra!